Tengeri malacok alapvetően több más rákcsajhoz hasonlóan nagyon széles skálán tudják változtatni a vizeletüknek a sűrűségét, összetételét. Ez nagyon attól függ, hogy milyen takarmányhoz jutnak, vagy a természetben például milyen nedvesség tartalmú eleség áll a rendelkezésükre. És ennek megfelelően, amit esznek, az rendkívül látványos módon tudja változtatni a vizeletet. Normális esetben, hogyha egy olyan tengeri malackánk van, akit lakásban tartunk, azért többségében nem teljesen zöldelességre vannak ezek az etetések alapozva, hanem inkább mondjuk szénára, valamilyen tápra. Ezeknek az állatoknak általában meglehetősen sűrű a vizeletük, tehát a normális vizelete is nem olyan szép átlátszó lesz, mint mondjuk az embernek vagy egy húsevő állatnak, hanem az bőven belefér, hogy egy picit zavarosabb jellegű, egy picit fehéresebb, opálosabb, akár kis mennyiségben kristályokat is tartalmaz. A növényevőknek általában eléggé sok kristály van a vizeletében. Ez egész egyszerűen abból fakad, hogy a növényi takarmányban rengeteg ásványi anyag van, és a fölöslegtől valamilyen módon meg kell szabadulni. Tehát a tengeri malacok elég sok, például kálciumtartalmú sót ürítenek a vizelettel. A malacok vizelete az jellemzően ilyen tejüvegszerű, kissé zavarosabb, azért zavarosabb, mert a kálcium anyagcsere az a vizelettel történő kiválasztással történik. Rengeteg olyan eset van, amikor a takarmánynak valamilyen színezék anyaga, pigmentje direkt módon elszínezi a vizeletet. A leglátványosabb ilyen szempontból a cékla. Egyébként cékla etetés után azt nagyon szépen lehet látni, hogy mind a vizelet, mind a bélsár ilyen lilás-pirosra változik. Gyakran telefonálnak be a gazdik azzal a rendelőbe, hogy véres a malac vizelete, akkor meg szoktuk tőlük kérdezni, hogy a közelmúltban fogyasztott-e céklát, illetve répát, vagy bármilyen olyan takarmányt, ami könnyen elszínezi a vizeletet. Színezett táprészecskék is mondjuk ki tudnak választani, és kicsit vörhenyes színt okoznak. Viszont tengeri malacban gyakori a véres vizelet is. A véres vizelet azért viszont a legtöbbször valamilyen egyéb tünettel is társul. Ugye mitől kerül vér a vizeletbe? Mert sérülnek az erek a húgyhólyagban vagy a felső húgyutakban. Ez a legtöbbször gyulladással, kőképződéssel hozható összefüggésbe. Tehát azért ezek az esetek többségében fájdalmas folyamatok. Tehát a tengeri malac a legtöbb esetben sírdogál is vizeléskor, hogyha mondjuk komoly húgyúti probléma van, és véresen elszíneződik a vizelet. Hogyha nem táplálék eredetű az elszíneződés, akkor azonban gondolni kell egyéb problémákra is, ami gyakori malacoknál az a húgykövesség, és annál azért véres vizelet szokott jelentkezni. Nem akarom teljesen ide keverni, de olyan is előfordulhat, hogy a női nemi utakból származik vérzés. Az ugye nem feltétlenül jár fájdalommal, az effektíve tiszta vér szokott lenni. Ezek veszélyes dolgok, ez tengeri malacokban sohasem normális, tehát ez mindig komoly, a méh vagy a hüvely komoly megbetegedésére hívja fel a figyelmet. Malacoknál nagyon gyakori a hemometra, tehát a méhnek egy vérzéses gyulladása, ami sokszor összekeverik a gazdik, és azt hiszik, hogy a vizelettel ül a vér, holott nem, hanem sajnos a nemi szervekből származik a vér. Ilyenkor mindenképp egy alapos kivizsgálásra van szükség, és hogyha beigazolódik az, hogy a méhgyulladás áll a háttérben, akkor ivartalanítás mindenképpen javasolt. Egy szó mint száz. Mindezt, amit elmondtam, ezt nem fogja tudni a tulajdonos otthon gyorsan végig gondolni, amikor meglátja, hogy a tengeri malac a véreset ürített. Tehát a legfontosabb az, hogy azzal tisztában legyünk, hogy nem feltétlenül vér, de ha vér, az potenciálisan egy nagyon veszélyes problémára hívhatja fel a figyelmet. Tehát alapvetően az a cél, hogyha bizonytalanok vagyunk, ezeket a jószágokat állatorvoshoz kell juttatni. Viszont ott meg nem biztos, hogy fogja ezt produkálni, vagy nem lesz teljesen egyértelmű, tehát ami segítség az állatorvosnak. Az egyrészt az, hogyha el tudunk egy olyat érni, hogy például mondjuk tiszta papírtörlőt teszünk alá, vagy törölközőt, és azon is látjuk, hogy miért produkál, nem csak az, hogy mondjuk az alomba látunk esetleg valamilyen elszíneződött foltokat, illetve mondjuk például ezt lefényképezzük. Mert simán lehet, hogy mondjuk a rendelőben nem lesz egyszerű vizeletet venni, vagy nem lesz teljesen egyértelmű, és mondjuk, hogyha erről van valami konkrét bizonyítékunk az állatorvos számára, az már segítség. Egyébként értelemszerűen a vizeletnek az alapkémiai vagy tesztcsíkos vizsgálatával ezt könnyen meg lehet mondani, hogy ez most tényleg vére vagy nem vér. De hát ezt már az állatorvos végzi el. Még ezzel kapcsolatban egy gondolat, hogy az is egy jellemző dolog tengeri malacokban, amikor ilyen narancsvörösre változik a vizelet. Ez eléggé emlékeztet a vérre, de inkább azt mondanám, hogy ez egy rozsdaszínű elszíneződés. Ezt bizonyos takarmányozási tényezők is befolyásolják, de nagyon sokszor szövetszétesés, vagy amikor
egyáltalán a lebontó folyamatok kerülnek előtérbe az állat szervezetében, az el tudja színezni a vizeletet. Például mondjuk nagyobb műtéteket követően az egy jellemző dolog, hogy ilyen rozsdaszínűre színeződhet, és ez nem feltétlenül kóros. De azt gondolom, hogy ez is olyan, amit nem nekünk otthon kell eldönteni, hanem ha kicsit is bizonytalan, inkább kérjünk állatorvosi segítséget.